Persze. Hát először is én nagyon szeretettel köszöntünk benneteket a Gyilkos Adventure társulat nevébe. Kollégám Bicsok Péter, az én nevem Simon László. Mi leszünk a túravezetőtök. És a Gyilkos Adventure társulat a gyámja a barlangnak és a barlangtani rezervátumnak, amit húzódik meg a hegy oldalába egy durván 19 hektáros területen. Na most ugye nektek nem kell elmondani, hogy kell viselkedni a Nemzeti Parkban, hál' Istennek ti természetszerető és természetjáró emberek vagytok, ezért ezt ki is hagyjuk. A barlangnak az elhelyezkedése, a földrajzi elhelyezkedése a Keleti-Kárpátok központi csoportjában, a Gyergyói havasokban van, és ezen belül a Sipos masszívumban. A Sipos masszívum a legmagasabb, legkompaktabb hegytömbje, tehát hegység a Gyergyói havasok tömbjének. A Sipos csúcsba ugye a legmagasabb, ami ott egy pár száz méterrel fölöttünk található, 1568 méteres a Sipos csúcs. Ez egyben a Gyergyói havasok legmagasabb pontja is. És a barlang főbejárata, tehát ahol most vagyunk, ez 1060 méteren van. Persze tengerszint fölötti magasságok ezek. És a barlang feltérképezett összhossza az 1021 méter, tehát egy kicsivel több mindegy. Hát mennyit üldöztek be a feltárolásra? Már hogy a barlang az nagyon fontos. Megint benneket. És itt emlékeztek a slibargyal. Jó. Na, menjünk lassan befelé, kérem. De van hosszú fény annak a kamerán. Közétek álltam mi. Na, még van nekünk valaki? Van. Akkor légy szívesen. Jó. Szóval a második teremben vagyunk, képződmények még mindig nincsenek, és ez lenne a tanácstek. Beástak ide, képződményeket nem találtak, és itt tanácskoztak, hogy ássanak-e, vagy ne tovább. Na most ugye milyen egyszerű lett volna feldobni a 100 leist, ássunk, nem ássunk fel, vagy írás. Mert nem így döntötték el. Ott, hogyha megfigyeljük az üledéket, ugye, ott látható, hogy cseppkőtörmelék van. Most az a cseppkőtörmelék az nem az ember által van letörve, az természetesen ugye a földrengések és a tektonikus mozgások által törött le, és az egykori patak kihordta, itt az üledékbe lerakta. Milyen logikus, hogyha bentről a patak cseppkőtörmeléket hoztak, akkor bent cseppkő kell. Így döntötték el, hogy átható. Jó, itt a plafon még nyugodtan megfoghassátok, azt benn már nem szabad. Úgy, hogyha megfigyeljük ezeket, egy 2-3-4 vagy 5 centisek, körülbelül 2-3-4 vagy 500 évesek. Tehát emberi útjában még az óriás. Igen. Jó.
Első szinten nálunk már a pusztulás megfigyelhető. Itt, amit láttak, ezt a sok törmeléket, ez ugye üledékhalmaz található ez alatt, amit látunk, és arra az évmilliók során ugye rácsepegett a cseppkőli, megkérgesedett, ilyen kérget hozott létre, ami aztán idővel a saját súlyának köszönhetően megindult lefelé. Összerepedezett, eltörő, így lecsúszott. Na most ezek ide persze vissza vannak dobálva, ne legyen az útba. Hol vagytok, visszanéztek szépen, lássátok, hogy a delfin rajta, a technus béka hát az óra minden. Jelen! Medvebocsot is igazad van. Ez a medvebocsot?